Sziasztok, ez itt egy újabb sorozat, amit Devonnal fogok végigvinni. Úgy döntöttünk, hogy készítünk egy ilyen sorozatot. Hát nem tudjuk hány részes lesz, annyi lesz, ahányat akarunk, vagyis ahogy sikerül. Mint látjátok, a házakkal már előkészültünk, hogy ez ne legyen annyi nagy izgalmasság, de hogyha akarjátok, akkor építünk házat. Magamhoz tépézem Devont, hogy el tudjuk kezdeni. Hops, én teleportáltam rá. Na mindegy. Amúgy sziasztok! Igen. Tehát kezdjük is el. Vágjunk egy kis fát. A szokásos kezdés. Igen. Az erdő erre bal oldalra van szerintem kicsit, nem? Itt van, már itt vagyok az erdőnél. Hopp, van egy kis fa, igen. Na. Itt vágjunk egy kis fát. Minél hamarabb kell lesz kaja, mert ahogy látom, kajacsík megy lefele. Az mindig le fog menni. Éhesek. Elég hamar. Éhen kórászok. Ja. Mindig. Aki akar majd, az lehet benne a sorozatban, mert ugye ez egy szerveren fut. Amit szerverépít majd találtuk a leírásba. Merre is van a házam? Nem tudom. Itt van. Ajaj. Gyorsan kell ezt csinálni kaját, mert... Nekem nem fogyik annyira. Nekem nagyon fogyik. Oké. Igazi Minecraft élet. Jaj. Készítsünk egy kardot, vagyis egy csákányt elsőnek, és akkor már csináljunk szereléseket. Én még bányászok egy kicsit hozzá. Vagyis hát szedek egy kis kevés fát. Az ott ja, igen, ez itt Devon háza, amit látjátok, ő is készülőben van. És most innen lapok tőle egy kis követ. Csak nyugodtan. De van amúgy bányánk is. Ja, igen. Na, akkor majd visszaépítjük. Lesznek benne olyan csalások, hogy például hazateleportáljuk magunkat, meg ilyenek, mert ezzel nem szeretnénk húzni a videót. Itt például van a bányába. Lejöttem bányába szerintem. És például itt van, hogy per var bánya, és akkor még most ennyi segítségünk van. Ja, ott a fákja, azt nem ütünk ki. Hát Az kicsit nehezen a követ lehet kiütni. Craftolok is egy kardot, mert kell husi. Hova tűnt a kövem? Nem lökte ki. Így. És egyúttal csinálok már csákányt is. Ajjajjaj. Csinálok egy kicsivel többet. Így, né. Mehetünk. Mit építettél? Vagyis csináltál? Csináltam már csákányokat. Ja. Na, gyere le a bányába. Kiütöttem a fákját. Kimegyek, mert nekem kell hús, mert nagyon éhes vagyok. És megy lefele a kajacsíkom. Szerencsére itt vannak vagyis bárányok, vagyis mi ezt tehenek. Van már szened? Még nincs neked. Bányásszál már, mert nekem kéne kisütni egy kis husit, mert nagyon éhezek. Mindjárt meg fogok halni.
Fél, bányászok akkor neked egy kicsit, jó? Gyorsan. Ö, Találtál már? nem, most keresem. Hopp. A múltkor találtam, lejöttem. Ugye arra. Menjél. Még lejjebb kell lesz menni egy kicsit. Egész Gyorsan. lent van. Találtam szenet. Itt van. Aha, látom. Elég kicsi bánya, de annyi baj legyen. Vigyázz! Hopp, bocs, várjál, mindjárt kilököm. Nem baj, maradhat, csak egy kevécske kell, hogy Ott van. ki tudjam sütni a húst. Nem jött össze csákány csinálás. Igen, Én valahogy. haza is megyek, sütök egy kis húsit. Oké. Aj, de kell egy sütőnek. Mint látjátok, itt már ki van világítva, mert ugyanis ez egy szerver, és vannak más játékosok is. És így kivilágítják. Kész is a kemence. Elértük az új mérföldkövet. Na tehát akkor itt süssünk egy kis húsit. Egyet megvárok, megeszek, hogy nehogy éhen halljak. És egyúttal addig már csinálok egy chestet is, amiben lepakolom a felesleges dolgaimat. Így. Így. Ez az kisült egy húsi. Még viszek magammal. Így. Sikerült. Igen. Ezt hozd magaddal a workbench-et. Nem De sikerült barkát. csákány csináljak. Ez az újra szén. Akinek nem tetszik, hogy így teleportálgatunk, az írja meg nyugodtan, és akkor megpróbálunk ellene tenni valamit. Várjál. Sikerült botot csináljunk. Jó, még kezdő vagyok ehhez. Hát igen, mert ugye kreatívban vagyunk, mert én szervernek ilyen karbantartója vagyok, Devon pedig egy ranggal rendelkezik. És Kell lesz ugye, a pálca is. Elverjük őket. és ugye game módban ugye sokkal könnyebb. Ja. Maga régen játszottam így, azért. Most visszajött az igazi Minecraft élet. Szerintem ilyen 10 perces videók lesznek. Ugye bocsánat, megszakadt a Skype. Remélem hamar visszajön. Addig vágok egyet. Na itt is lennénk egy vágás után. Ugye Devon internete megszakadt, de ezt orvosoltuk. Egy szemet is bányászok azért. Jó, majdnem beleestem a lávába. Aha, de ott van úgy vörös kőszén is. Aha. Találtam. De akarok itt a lávánál. Úgy sok a szén. Szedem is neked. Már nem kell, mert már van. De jó lesz bármikor nekem is. Vasat kell sürgősen keresni. Ja, abba bele fog kopni egy pár. Ja. Ez mi is akar lenni? Ez vas. Ki kell sütni a vasat, hallod? Aha. Láttam a vasat. Szedd ki. Kettő. Aha. Közelébe keresd. Hát nem mindig ott van.